Nézzük akkor meg a műszerfalat és a kezelőszerveket. A műszerfal két része tagozódik, jobb oldalon helyezkedik el a digitális rész, bal oldalon pedig egy hagyományos fordulatszámmérő visszajelző ledekkel. A kezelőszervek szintén két részre oszlanak, bal oldalon a több, jobb oldalon a kevesebb kezelőszerv. Kezdjük tehát a jobb oldalival. A jobb oldalinak a felső része az ugye a motor indítására és leállítására szolgál, miután rátettük a gyújtást. Az alsó része egy select feliratú gomb, ami pedig a műszerfalban történő navigációban segít. Bal oldalon kezdjük a markolatfűtéssel, ezt ugye megnyomva, most 3-ot villog, még egyszer nyom, akkor 2-t, ha pedig harmadikra megnyom, akkor 1-et, ez ugye a 3 fokozatot jelzi. Bal oldalon, mögötte, itt lehet látni a műszerfalon, hogy kivillan, ugye a fényszórónak a kapcsolója van, vagy hosszú távra kapcsolódjon, vagy csak így villantani akarunk vele. Ez a csoport, a markolaton pedig a tempomatot kapcsolja. Ugye a középső gombbal tudjuk kapcsolni az egész tempomatot ki vagy be. Az alját megnyomva a set feliratot látjuk, tehát ez beállítja a sebességet. Ezt, hogyha kikapcsoljuk, akkor pedig ezzel tudjuk visszaállítani az adott fokozatot, adott sebességet. A plusz gomb, plusz felirat, tehát a felső részét megnyomva gyorsít, a motorral lenyomva tartjuk. Az alsó részét, ha lenyomva tartjuk, akkor pedig lassít. Ugye fékezni azért nem fékez, csak motorfékkel. Ez az indexnek a kapcsolója, ez jól elérhető, szépen világít. Ez a kürt, ez pedig az elakadási jelző. Ez a kis gomb a beállításhoz szolgál, ennek reset a felirata, és ezzel tudjuk a napi számlálót például lenullázni. Ez a 3 gomb pedig a műszerfali navigáción túl, ez a teljesítménymódot állítja, ez pedig a kipörgésgátlót. Hát nézzük is meg, hogy ez hogyan működik. Ha lenyomva tartom ugye a power gombot, akkor elkezd villogni az L betű, jobb felső sarokban, és most pedig az F. Tehát az F az a full, az L pedig a low, tehát a teljes, illetve a 80-75-80%-os tartomány. Maradjunk az F-nél. Lenyomva kell tartani, és akkor visszáll. Kipörgésgátló az a középső gomb, és ha lenyomva tartom, akkor most ugye a 3-as villog, ha ugyanezt a gombot, amit az előbb mutattam, megnyomom, akkor látható, hogy 1-es, 2-es, 3-as fokozat vagy ott fent, amikor most itt villog, akkor ugye azt jelzi, hogy ki van kapcsolva a kipörgésgátló. Nézzük meg a reset gomb működését, hogy hogyan néz ki a műszerfalon. Most ugye a napi számláló látható, hogyha lenyomva tartom a reset gombot, akkor elkezd villogni a napi számláló, el kell engedni, még egyszer megnyomom, akkor pedig lenullázódik. Ennek az előbb mutatott gombnak van egy másodlagos funkciója is, hogyha nem lenyomva tartjuk, hanem csak megnyomom egy pillanat, akkor a bal oldali részen az órát át lehet tenni a dőlésszög kijelzésére. Most ugye a motor középszenderön áll, tehát nem mutat semmit, de ez a rész mutat innen középről balra vagy jobbra egy nyilat, amikor menet közben döntjük a motort. Ezt így tudom ezzel a KTRC feliratú gombbal kibekapcsolgatni. Tekintsük át azt, hogy mit jelez ki a műszerfal. Ugye fokozatot, órát, dőlésszöget. Ez a kijelző kijelzi most jelen pillanatban az A jelű távolságot, hogyha átkapcsolom, akkor a B jelűt, most a fogyasztást, a pillanatnyi fogyasztást, most az átlagfogyasztást. Ez a range, ez ugye állóhelyben nem mutat semmit, de ez azt mutatja meg, hogy mennyi ideig, hány kilométer elég még az üzemanyag. Ez pedig a motor hőmérsékletét, vagy a víz hőmérsékletét jelzi. A külső hőmérséklet a következő, és a teljes megtett távolság. Menjünk be a menübe és nézzük meg a menü szerkezetét. A menübe való belépéshez ezt a select gombot kell lenyomva tartanunk, és 3-4 másodperc lenyomva tartás után belépünk a menübe. A menübe való belépés után a le vagy a felnyilakkal tudunk mozogni, az egyes menübe pedig belépni a már említett reset gombbal lehet. Nézzük gyorsan végig, hogy milyen menü lehetőségeink vannak. Ez a rész azt mutatja meg, hogy hogyan szeretnénk kijeleztetni számunkra a mértékegységeket. Ugye itt km/h és Celsius fok, a Type 1, 2, 3 az más mértékegységeket jelent, úgyhogy szerintem innen menjünk is tovább, és alapvetően nem fogjuk elállítani. 12,4 volt jelenleg az akkumulátor feszültsége, következő menüpont pedig azt mutatja meg, hogy merre
melyik irányba mennyit döntöttük a motort, vagyis hogy meddig, hány fokot. Ugye ez jelen esetben 26 fok jobbra és 23 fok balra. Ezt egyébként a reset gombbal lehet nullázni. A következő pont az egész műszerfalnak a visszaállítása a gyári beállításokra. Következő pontban az időt tudjuk beállítani, ehhez a select gombot kell a jobb oldalon lenyomnunk, és utána át tudjuk állítani. A következő ponton tudjuk beállítani, hogy mekkora fordulatszámnál jelezzen a motor számunkra, hogy váltani kellene. Szintén a select gombot megnyomva, most 7000-es fordulatszámra van állítva, és hogy nyomom, most át lehet állítani mondjuk 8000-es vagy 8250. Ez ugye úgy nyilvánul meg, hogy ezt a fordulatszámot elérve ez a piros rész itt a műszerfalon elkezd először lassan, majd jobban közelít a fordulatszámhoz gyorsabban villogni. Következő menü, hogy ez az előbb mutatott fordulatszám beállítás egyáltalán be legyen kapcsolva, vagy sem. Ez pedig a fényességét tudja beállítani a műszerfalnak. Ugye most az 1-es ez a legfényesebb, picit sötétebb, világosabb és vissza a legfényesebbre. És visszaértünk az elejére. Azt ugye fontos tudni, hogy a menüt csak állóhelyben lehet beállítani, tehát 3 km/h fölött kikapcsol a menü beállítási lehetőség.